Kijev és Moszkva után a békemisszió harmadik állomásáról, Pekingből jelentkezem. Most ért véget a találkozóm Xi Jinping elnök úrral. A háborúban a végső szót persze a háborúzó felek mondják ki, de döntő befolyása van három világhatalomnak, Kínának, az Egyesült Államoknak és az Európai Uniónak. Ők is befolyásolják, hogy mikor lesz vége ennek a háborúnak. A háborúzó felekkel történt találkozómat követően ezért jöttem most el ide, Pekingbe. Xi elnök úrral megvitattuk a kínai béketervet. Kína az egyetlen világhatalom, amely kezdetektől és egyértelműen elkötelezett a béke mellett. Ez fontos Magyarország és fontos az egész Európai Unió számára. Xi elnök úr ma világossá tette, hogy folytatni fogja a béke megteremtésére irányuló erőfeszítéseit. Nem vagyunk egyedül, mi is folytatni fogjuk a munkát.